Sziasztok, dr. Cika Szilárd vagyok, fogpotlástan szakorvos. Mondhatnám, hogy a fogak a szenvedélyem, de ez egy picit furán hangzana, de ami biztos, imádom a szakmámat. Különösen azt a részt, amikor egy jól megtervezett és kivitelezett kezelést követően a páciens elsőre megpillantja a mosolyát. A fogpotlás és a direkt héja specialitásom. Ha régóta szeretnél megváltoztatni a mosolyodat, de nem szeretnéd túl nagy beavatkozást, akkor együtt biztosan sikerrel járunk. Egy jól kivitelezett direkt héj nem csak esztétikus, hanem annyira természetes, hogy egy laikus szem nem tudja megállapítani, hogy az kezelt fog, vagy valóban egy valódi fog. Nálam nincs feszengés, én hiszek abban, hogy egy fogászati kezelés akár kellemes élmény is lehet. Barátságos légkör, precíz munka, az eredmény mindig ugyanaz, hogy egy olyan mosolyt teremtsünk, amivel magabiztosan lépsz ki a rendelő ajtaján. Ha te is szeretnéd a legjobbat kihozni a mosolyodból, akkor gyere el és találkozunk az Estella Klinikán.